Az elmúlt időszakban ez a probléma egyre nagyobb méreteket öltött. Igaz, ez különösen Budapest környékére, itt a budapesti agglomeráció az, amit különösen fertőzöttnek számít, ha mondhatjuk így az elmúlt időszak tapasztalatai alapján. Például július hónapban a bekövetkezett szolgáltatás kieséseknek több mint 40%-a ilyen kábellopásból, kábel rongálásból származott. Mekkora összegekről, mekkora károkról van itt szó? Egy-egy szolgáltatónál ez több 10 milliós, tehát az Invitel esetében az elmúlt évben is közel ilyen 70 millió forint értékű kárt okozott. Én azt valószínűsítem, hogy a többi távközlési cégnél is hasonló nagyságrendekről beszélhetünk. Akkor ez éves szinten több 100 millió forint. Ez éves szinten így van, ez akár a 100 millió forintot meghaladó értéket is képviselheti. Igazán ez csak egy része okozott károknak, mert ugye amíg a kábeleknek a helyreállítása folyik, addig az ügyfelek sem tudják használni a szolgáltatást, és hát értelemszerűen ez okozhat problémákat az ő működésükben, ha most gondolunk itt vállalatokra, közintézményekre, tehát ez akár ez hatványozottan jelentkezhet. Amikor azzal találkozik valaki, hogy nincsen internet az otthonában, vagy kábel TV, vagy telefon, akkor természetesen rögtön a szolgáltatót szidja, hogy rossz a hálózata, és legritkábban szoktunk lopásokra gyanakodni. Miért történnek meg ezek a kábellopások? Tehát ezekben a távközlési kábelekben is van rész, vagy miért lopják el ezeket a kábeleket, milyen részét tudják értékesíteni ezeknek a kábeleknek a tolvajok? Alapvetően a távközlésben két típusú kábel szoktunk használni. Az egyik az, amit hagyományos részkábeleknek hívunk, tehát rezet tartalmaz, és a másik típusú kábel az optikai kábel, tehát a fényvezetők. Tipikusan a lopások jelentős része a részkábeleknek az eltulajdonítására vonatkozik. Néhány esetben, mivel hogy kívül nem hozzáértő emberek nehezen tudják megkülönböztetni a két típusú kábelt, természetesen optikai kábelek lopásáról is lehet beszélni. Ami motiválja az, hogy az ellopott kábelekből a rezet megpróbálják különböző színes fémkereskedőknek értékesíteni, annak érdekében, hogy valamilyen illegális bevételre tegyenek szert. A szolgáltatók hogyan tudnak ez ellen védekezni? A rendőrséggel felveszik a kapcsolatot? Mivel az utóbbi időben lett egyre jellemzőbb ez a tevékenység, értelemszerűen ez az együttműködés a különböző rendvédelmi szervekkel, rendőrség, polgárőrséggel most kezd igazán kialakulni. Alapvetően a távközlési cégek, szolgáltatók bizonyos esetekben műszaki védelmet is tudnak biztosítani ezeknek a kábeleknek, de értelemszerűen ez nem egy életszerű dolog. A leghatékonyabb az, hogyha egy kölcsönös együttműködés alakul ki a különböző rendvédelmi cégekkel, rendőrséggel, vagyonvédelmi cégekkel, és ezeknek a tevékenységeknek a megelőzése, én azt gondolom, hogy akkor lehet sikeres, hogyha minél több esetben tetten érik az elkövetőket. Erre már volt példa. Az elmúlt hét végén Turán volt olyan eset, ahol a rendőrség, illetve helyi polgárvédelmi cégek együttműködése során sikerült tetten érni tolvajokat, és végül is elfogni ezeket az embereket.